Jó. Öcsém, lábas vagyok. Sziasztok! Ezt a videót, amit most néztek, ezt egy nagyobb adás részeként terveztem mondjuk úgy, hogy abba beleépíteni. Viszont az van, hogy annyira fontos a témakör, illetve annyira hosszú lett a rész, hogy úgy döntöttem, hogy ezt inkább így külön szedjük. Hogyha érdekel a fotózás, akkor tényleg érdemes megnézni. A két leggyakoribb dolog, amivel megszoktatok az Instagramon, meg most már egy kicsit a YouTube-on is keresni, hogy én mivel szerkeztem a képeimet, illetve tudnék adni nektek presetet. Hogy mivel készítem a képeimet, az nagyon egyszerű: Adobe Lightroom, Adobe Photoshop. A Photoshop az a köztudatban egy másik dologként él, mint ami valójában. Nagyon sokan gondoljátok azt, hogy a Photoshop az valamilyen programoknak a gyűjteménye, gyűjtőneve, amivel például a címlaplányokról 10-15 kilót eltüntetnek, meg a bőrhibáikat gyakorlatilag kijavítják, kivilágosítják a szemét. Tehát gyakorlatilag egy ilyen nagyon-nagyon sokrétű, de durva változásokra képes, változtatásokra képes retusáló program. Most a valóságban ez nem igaz, a Photoshopból egy van. És azt az Adobe gyártja, a Photoshop az a Photoshop, nincs belőle többféle, és egy nagyon-nagyon sokrétű, a szónak a nem jó értelmébe vett, mondjuk így, hogy túlságosan összetett, bonyolult program, amit nem kizárólag fotósoknak szánnak egyébként, hanem például grafikusoknak is, illetve nagyon-nagyon sok olyan képmanipulátor használja, amikor, biztos láttatok már ilyen képet, amikor mondjuk többféle stockfotós oldalról le van töltve kép, és képek, és akkor ebből készít a művész egy képet. Tehát például amikor hihetően meg van csinálva, de tudjuk, hogy nem, hogy a 4-es 5-öson ott van egy oroszlán, és közben a hold is ekkora, tehát hogy ezek mind Photoshoppal készülnek, ezek a képek. A másik szoftver, amit gyárt, az Adobe, és az viszont kizárólag fotósoknak való, illetve nekik szánták, az a Lightroom. A kettő közötti óriási különbség, hogy amit a Photoshop azt tud, azt a Lightroom nem mind tudja, viszont amit a Lightroom tud, a Photoshop mind tudja, csak sokkal nehezebben elérhető el, sokkal kevésbé felhasználóbarát módon, és sokkal inkább lehet benne elveszni, mert rengeteg olyan eszközt tartalmaz a Photoshop, amire az egyszerű fotósnak soha nem lesz szüksége, vagy nagyon-nagyon-nagyon ritkán, az eszközök meglehetősen szétszórtak, és nem kifejezetten logikus a felépítése. A Lightroom ennél lényegesen egyszerűbb, viszont a szónak tényleg a jó értelmében. Amit nyújt, azt nagyjából azt használja egy fotós egy átlagos képszerkesztéshez. A képszerkesztés és a retusálás az nagyon nem ugyanaz. A retusálás alatt tényleg azt értjük, amikor a bőrhibákat eltüntetjük, kifejezetten portrénál szokott ugye ez lenni, millió dolgot kijavítunk, esetleg a modellünk arcán javítunk, tehát manapság már tényleg nagyon bele lehet ezekbe nyúlni, gyakorlatilag egy teljesen új arcot lehet faragni a modellünknek, hogyha ez a kívánság, le lehet róla kilókat faragni, tehát ez a retusálás. A képszerkesztés az szerintem legalábbis minden más. Képszerkesztés alatt azt értjük, hogy beállítjuk a tónusokat, beállítjuk az expozíciót, beállítjuk a színeket, hangulatot adunk neki, kontrasztvilágot adunk neki, beleférhet az is, hogy bizonyos hibákat kijavítunk, tehát valami belelóg, azt eltüntetjük. Erre egyébként a Lightroom nem alkalmas, én mind a két programot használom, én leginkább erre használom a Photoshopot, illetve retusálásra. Ergo a képeket, azokat szerkesztjük például tájképnél is, tájképet nem retusálunk, vagy városképnél, vagy street fotónál, vagy akár egy tárgyfotót sem szoktunk retusálni, az mondjuk a tárgyfotó ez egy kicsit más, arról majd mindjárt hamarosan. Úgyhogy ezt a két programot gyártja az Adobe, nem véletlenül egy csomagban is megvásárolható, illetve én azt gondolom, hogy ez a kettő program főleg együtt a legjobb a fotósoknak, mint alternatíva, nem véletlenül túlnyomó többségben a fotósok nagy része tényleg ezt a két programot használja, ki az egyiket, ki a másikat, illetve sokan mindkettőt, én ezek közé tartozom, de én alapvetően Lightroom párti vagyok. Ami még fontos, a Lightroom nem tökéletesen színhelyes, a Photoshop igen. Az emberek nagy részét nem érdekli, hogy egy program, illetve egy kép az most tökéletesen színhelyes, vagy nem. Nagyon nagy különbségre nem kell gondolni, de azért tud lenni különbség. Hol számít ez igazán? Például olyan megkeresésnél mondjuk egy cég részéről, ahol terméket kell fotózni. Például tárgyfotóknál, ahol el kell, hogy adja a kép
a megbízó termékét, viszont nem csapatjuk be, meg nem is célunk becsapni a vásárlót, és hogyha a képen szereplő terméknek más mondjuk a színe, mint ami a valóságban, akár csak egy icipicit is, és ez alapján megveszi a vevő az adott terméket, akkor becsapva érzi magát teljes joggal, és ez nem jó. Tehát a színhelyesség az például itt nagyon-nagyon fontos tud lenni. Azt érdemes tudni, hogy ezek a képek túlnyomó többségben műtermi körülmények között készülnek, mondjuk így egy klasszikus módon, és ezek a képek ezek nagyon-nagyon jól be vannak világítva, kiválóan meg vannak rendezve, és gyakorlatilag minimális utómunkát igényelnek. Ennek a legfontosabb oka az, hogy így sok képet tud viszonylag rövid idő alatt megcsinálni, hiszen termékből rengeteget kell időnként lefotózni, és így meg tud csinálni nagyon sokat a fotós, alig kell hozzá nyúljon a termékhez. Viszont ezeknek semmiféle hangulata nincs, semmiféle beállítás nincsen rajta. Erre tökéletesen alkalmas a Photoshop, gyakorlatilag minimális korrekcióval kész a kép, és valóban színhelyes. A Lightroom az inkább ilyen művészibb hatáshoz tökéletes, ott amellett, hogy nyilván a színeknek a valóságát, tehát hogy a kék az nyilván kék marad, megtartjuk, azért nagyobb szabadságunk van. Mondom még egyszer, meg lehet ezt a Photoshopban is csinálni, ugyanezt, csak nem lesz ennyire kézreálló. Illetve a másik hatalmas különbség, hogy bár a Photoshopban is megoldható, azért a Lightroomban sokkal egyszerűbb egyszerre több képet készíteni. És akkor én át is térnék a másik témakörre, hogy tudnék-e adni nektek presetet. A preset az gyakorlatilag egy előre beállított, mondjuk így, hogy a fotós előre dolgozott, tehát egy előre beállított adatcsomag, egy fájl, ami tartalmaz bizonyos beállításokat, amiket a képekre rá lehet húzni. Na most ez egy picit így csalásnak tűnhet, meg bocs, csalódást okozok, én is preseteket használok. Tehát amikor azt kérdezitek, hogy hogyan szerkeztem a képeket, akkor preseteket használok. Igazán a saját presetjeimet, amiket hosszú idő munkájával és nem kevés munkával hoztam létre. Úgy, hogy ez úgy történt, hogy a legegyszerűbben, tehát hogy gyakorlatilag egy kreatív pillanataimban volt, hogy napokat, volt, hogy heteket, ültem a gép felett, és addig csináltam, amíg olyan nem lett, mint amilyennek én szerettem volna. Ez nem azt jelenti, hogy én a munkát megspórolom, amikor presetet használok, hanem igazából tényleg előre dolgoztam, hiszen nagyon-nagyon sok képet készítek, és ezek a képeknek a nagy rész azért egységes. Mai világban nem is engedhető meg, hogy ne legyen valakinek a stílusa, valakinek a munkája egységes, tehát nem lehet nagyon-nagyon-nagyon sokrétű. Az egységes feed fogalma például az Instagramon az elég fontos. A presetet lehet szerezni bárhonnan. Vannak olyan nagyon híres fotósok is, akik árulják, vannak oldalak, ahonnan ezeket be lehet szerezni, biztos be lehet szerezni nem pénzért is valamilyen módon. Általában a legálisan ingyenesen hirdetett presetek semmire sem jók. A fizetősek pedig azért egy elég erős és hosszú kommentet igényelnek, én azt gondolom, úgy maguk mögé egy ilyen egy nagyon nagy zárójelet. Én nem árulok egyébként presetet, és hogyha fogok, akkor én oda szeretném majd írni azt, amit most itt nagyjából elmondok. Tehát amikor leszedsz egy presetet, bármilyen jó kép legyen is mellékelve, hogy ilyen lesz. Letöltesz egy preset csomagot. Először is nincsen olyan preset, ami mindenre jó. Tehát ezek a presetek azért többnyire elég jelentősen belenyúlnak a képbe. Tehát olyan preset nem létezik, ami mondjuk napfényes tengerparti képhez is tökéletesen jó, városi képhez is, esti fotóhoz, portréhoz, tájfotó, tehát ilyen nincs. Másrészt a preset az nem egy megoldás, az egy előre kidolgozott valami, ami ugyanakkor viszont nem a végeredmény. Mert hogy a végeredmény az abból lesz, hogy ezt a presetet azt el tudja dönteni a fotós, hogy tudja használni az adott képen, és utána testre tudja szabni. Na most az nagyon fontos, hogy ha nem tudod testre szabni, és csak úgy leszeded, akkor valószínűleg nem fogja azt az eredményt, azt a kívánt hatást elérni. Ami úgy szint ide tartozik, és ennél sokkal fontosabb, hogy ami az egyszerű utat jelenti, és tényleg nem tanulás céljából van, hanem hogy az én képeim is olyanok legyenek, mint XY-é, vagy az én képeim is legyenek menők, vagy nem tudom. Tehát, hogyha valami ilyen indítatás van, és erre az egyszerű utat választod, és vásárolsz egy presetet, amiről én nagyon szeretnék most lebeszélni, ott
ott több dolog előkerül. Egyrészt azok a dolgok az életben, legalábbis én így tapasztaltam, amik az egyszerű gyors utat kínálják, azok többnyire nem kifizetődőek. Hosszú távon tudni nem. Sokkal kifizetődőbb, hogyha tényleg érdekel a fotózás. Sokkal kifizetődőbb megtanulni képet szerkeszteni, sokkal kifizetődőbb saját preseteket létrehozni és kigyakorolni, mint valaki másét használni úgy, hogy igazából nem is tudod, hogy az mire való pontosan, illetve amit nagyon kevésszer mondanak el, vagy legalábbis én sokszor nem láttam kiírva, de rettentően fontos, azt tudni kell, hogy amikor te egy tényleg híres profi fotós, vagy valami nagyon jól kinéző oldalnak a presetjét letöltöd, és mellékelően vannak képek. Azok a képek, azok biztosan állíthatom, hogy nagyon drága fényképezőgéppel, nagyon drága objektívvel készített profi fotók, amik nyers formátumban vannak. Kétféle fájlformátum létezik. Vannak az úgynevezett tömörítetlen, vagyis nyers formátumok, meg van a tömörített, amit sokkal jobban ismerünk, a JPG. A kettő között irgalmatlan nagy különbség van. A JPG az arra való, hogy gyakorlatilag a nyers formátumból csinálunk JPG-t, mert az kicsi, könnyen kezelhető, ezeket töltjük fel Instagramra, ezeket adjuk át a megbízónknak, tehát hogy igazából ez arra való, hogy a végeredményt, amihez már nem nyúlunk hozzá, azt prezentáljuk. A JPG-nek az a nagyon fontos tulajdonsága, hogy belőle RAW-t nem lehet csinálni, fordítva viszont működik. Na most egy átlagos JPG 5-10 MB, úgy körülbelül, megapixeltől függően egy fényképezőnek a RAW file az simán lehet 50-100 MB is. Na most, hogyha elfogadjuk, hogy ez nem azért van, mert a fényképezőgép gyártó nem tud egy normális tömörített formátumú RAW-t csinálni, hanem azért, mert akár 90 MB-tal több adatot tartalmaz egy nyers formátum, akkor azért az elgondolkodható, hogy miért van. Lehet, hogy ránézésre ugyanúgy néz ki a kép, JPG-ben és RAW-ban is, sőt tökéletes ugyanúgy fog kinézni. Viszont abban a pillanatban, hogy azt elkezded megszerkeszteni, abban a pillanatban, hogy ahhoz te tényleg érdemben hozzányúlsz, a JPG az atomiaira fog hullani, a RAW pedig nem. Mert annyival több háttérinformációt tartalmaz, amit ki lehet belőle megfelelő technikákkal hozni. Telefonoddal JPG-ben fotózva. Ezért amikor megvásárolsz, legrosszabb esetben megvásárolsz, tehát még csak nem is ingyen töltesz le egy presetet, amit így rádobsz egy telefonos JPG fotóra, akkor az egészen biztosan nem fogja azt a hatást hozni, mint amire számítasz. Még akkor sem, hogyha nem kéne utólag hozzányúlnod. De általában hozzá kell utólag nyúlni, mert mindenképp más. Nekem is úgy készülnek a presetjeim, amik folyamatosan készülnek, hogy elsősorban az én igényeimre, sőt kifejezetten az én igényeimre, hiszen saját magamnak készítem. Olyan kontrasztvilágú, olyan témájú, olyan módon exponált, olyan képekre, amiket én használok, hiszen saját magamnak csinálom. Tehát, hogyha én ezt így neked most odaadom, és letöltöd, vagy megvásárolod, akkor, hogyha így ráteszed egy bármilyen, de lehet egyébként egy sima fényképezőgépes RAW formátumú valami is. Hogyha nem értesz egy kicsit hozzá, vagy nem értesz inkább jobban hozzá, akkor nem fog elhozni azt a várt eredményt, amit te szeretnél. Ez tuti. Tehát, hogy ez így működik, és megspórolod azt a dolgot, és egy sokkal rövidebb utat jársz, amivel igazán megtanulsz fotózni, illetve igazán megtanulsz kép utómunkázni. Ennyi lett volna már ez a videó, remélem találtatok benne hasznos információt, vagy olyat, amit esetleg meg tudtok fogadni. Hogyha van bármilyen javaslatotok vagy kérdésetek, akkor azt írjátok meg egész nyugodtan kommentben. Itt a YouTube-on, vagy akár Instagramon igyekszem minél többre válaszolni. Ha tényleg tetszett a videó, akkor dobjatok rá egy lájkot, vagy iratkozzatok fel a csatornára, tudjátok, ezzel segítitek a munkámat. Ne felejtjétek, hogy mindenképp egy másik történet, és találkozunk a következőben. Sziasztok!